Érted? Ez a komoly. Olyan mondom nektek, gyerekek, hol nekem egy hülye Superman, bazd meg. Melkasomat belefektettem. Már hősök, ugyan már hősök, bazd. Hol vannak már hősök? Azoknak már lejárt az A ideje. Heroes szeptembertől folytatódik Figyelj nekünk. ide, az már egy újra rátszott móka. Lessen le a kurva anyját a 3-as határhegy mellett. Mire kitalál, addigra éhen halba. Mit ilyen, tekergetjük az órát, meg nyomogatjuk a gombot. Ezt a kis faszomat. Fogjuk, bazd meg. Itt ajánlják kaját, hallod? Itt bazd meg éhen halsz. Komolyan mondom, ez a két kis dombocsra belül, mire kijutsz oda a hűvösvölgyi útig, kajakra éhen halsz, bazd meg. Nem lesz itt nektek, vagy így. Hagyjad már csigákat! De nekünk. Mindig az a Most Japskámmal a trúdoson, bocsánat. Nem számít. Azon is ilyen két kis szarvacska volt. Szarvacs! Érted? Szarvacsgomba tenyész. Szarvacs! Azt a kaneszter se fogja elmutatni. Na jó, tényleg most már tényleg kusba maradok. Most már ti vigyétek a prímet. Én befekszek ide a Zsoltra. Beszuttyogok, bekapom a kis ujjamat. Az nem az árnyék. A miért az megfekszik? Hülye vagy, túl hosszú az ujjad. Hú, bazd meg. Én vagyok E.T. Hajjad, holnap E.T.-t forgatjuk, bazd meg. Komolyan mondom, Zsoltika, beülünk a kis kemping biciklibe. Fölrakjuk kis kosarat. Az a piroska várjál. Rám dobod ezt a kis E.T.-s pólót, érted? Egy kis takarót így a fejemre, letakarsz. Világít az ujjam. Biciklizem veled a faszomhoz. Micsoda? 31-esről elindulunk, ott a kis dombok előtt majd ugye elfordulunk jobbra, tekersz, mint az állat. Hülye vagy? Én majd a initial climbot bízd rám. Azt majd meglátod. Initial! Initial! Egyszer az arra van, nem? Egyszer. Nem baj, öcsém, emelkedünk, mint az állatban. Superman hozzám képest, mit a faszom? Komolyan mondom neked, hű, de fog világítani az ujjam, de akkor este... Hogy este indulunk, Zsolt. Hogy tudják te is érvényesülni. Hallod? Ez túl stassz, hogy csak te viszed a pályát, mint amikor Zozó jöjjél a kis vesznával. Persze. Az nem Kis jó. pályás. Hülye vagy, reggel BFR. Reggel már sincs kihívás, persze, hát ez semmi. Este, világító új. Cseppeli víztornyot kinézzük magunknak, addig tájékozódunk. Utána meg le van szarva. Faltól falig, öcsém, érted? Ide csapódunk, oda csapódunk, majd Feri egy kontrollt bejelentkezünk, vagy mi az a Feri, egy approach? Nem, az Budapest már hülyeség, control. Tényleg, de jó vagy itt vagy. Figyelj, jó, hogy még valaki itt tép, bazd meg. Hát azt nem mondjuk. Ezt most még egyszer mondd Ezt ki. most így is van. Na látod, figyelj majd, de 2 perce megittem egy viszkit, a széthullotta, és baráti körülbe alatt. Te jó ég. Az ókás. Persze, ez is 2 perc.